Na szevasztok! Itt a Survival Map második része. Üdvözletem nektek! Amint látjátok, ez a kis fa itt már meg is nőtt. Úgyhogy ki is vágom. Na, igen. A weboldalamon láthattátok, ha nézitek, hogy érkezett egy kedves embertől egy kép, amit azon nyomban fel is raktam a honlapra. Na, így megy ez. Úgyhogy ti is küldetek nyomtan képet, az fel lesz a honlapon. Bármi is legyen, az fel lesz a honlapon. Na, át is úszok szerintem oda, hogy megnézzem, hogy ott mi van. Egy létrának van itt létre egyáltalán? Oj, leestem. De visszaesek ebbe a... Inni, na végre. Na igen, innen belátom azt az egészet. Na igen, menjünk. Húzzunk is oda-vissza. Na. Igen. Nyugodtan nem szígyenám kommentet írni a videóhoz. Egyáltalán nem szígyen kommentet írni a videóhoz. Na, akkor itt, hát írjatok nyugodtan kommentet. Ennyire csak annyit szeretnék mondani. Vagyis itt még ez nem ezzel. Oké. Na, bányászod. Én tudok fölfele menni. Kéne tudni. Oké, egy kis kőföld. Jó, kb. Ennyi elég is lesz. Hát 28, az bőven elég. Na. Ezzel a 28-al ide egy biztonságosabb ilyen házat szeretnék építeni. Ami majd ide bele fog olvadni. Ott elrendezem a cuccokat, meg mindent. Ne laggolj, ne laggolj. Na majd akkor később, várjunk, nem később, hát bevállalom én, hogy ide építek egy házat. Jó, most gyorsan elmegyek, alszok egyet. Jó. Na. Ma szépen nőnek, növekednek ezek a cuccosok itt. Enni. Ne, de miért? Esek én innen le, Itt kiúszok ide.
Na. Innen úgy látszik, nem rakja oda rá. Bénázok. Ez is kész is van. Kész. És akkor itt alulra is. És akkor ezekből az anyagokból itt a ház alapja meg is volna. És akkor ide majd készítek egy ajtót. Ide nyitni, és akkor ide lent lesz. Kő. Na. Azaz, inni. Ez itt teljesen fedett lesz. Itt oldalt is, meg felül is, csak a tetején lesz egy kis lyuk, hogy a 3 blokk magas. Ezt a sarkot itt meg tudom ebből építeni. Inni. Írjatok a kommentbe egy jó szervert, egy jó kis Minecraft szervert majd, és akkor abból is elkezdek ilyen gameplay videókat csinálni. És mondjuk hol legyen itt. Itt lesz ez meg ez. Oké. Inni. És akkor itt lesz a vas ilyen kohó, azaz sütöde. Inni. És akkor craftolok is egyet, csak bányászok. Egy picit. Oké. Oké, ennyi elég is lesz. Mivel azt hiszem csak 9 lesz hozzá, 9 kell hozzá, én megcsináltam 22-t, ja. Hát tényleg minek tettem ezt, de inni. Barkácsasztal. Inni. Meg is van. Oké. Tényleg eszembe jutott, kéne a ajtó is. Feledékeny manus vagyok. Igen. Így né. Kész is. A zombik már nem jöhetnek be. Meg a pókok se, meg a csontvázak se. Meg az endermanek sem, mert az túl picinek. De épp nem. Pont, hogy nem jöhet be egy blokk. De fincse volt.